mivel hogy sportolok, számos sérülés szokott érni, sajnos. Gondolok itt rándulásokra, ficamokra, különböző ilyen húzódásokra, itt-ott, könyökön, térden, bárhol, és úgy vettem észre, hogy ha a szólt fogyasztok, akkor gyorsabban regenerálódik a sérülés, és hamarabb el tudom kezdeni újra az edzést. A fő célom az az, hogy egészséges maradjak, és hogy tudjam a sportot folytatni még nagyon sokáig. Akkor a másik célom, hogy azokat a tapasztalatokat, amiket a szól által megéltem, azt minél több embernek átadhassam, és azáltal tudjak nekik is segíteni. És hát előnyre válhat az is, hogy ugye a pénzügyi lehetőség az egyáltalán nem elhanyagolható, és nagyon tetszik az, hogy csak mások segítésével juthatunk mi is pénzhez, és ezáltal ők is. És ez csak csapatmunkával működhet. Az idei világbajnokságon, vízilabdában, a magyar női vízilabda csapat tagjaként 3. helyezést tudtam elérni, és ezt köszönöm nektek is. És remélem, hogy még sokáig tudunk együtt dolgozni.